Sziasztok! Most valami olyasmit kéne mondanom, hogy jó napot kívánok egy napsütéses Jeruzsálemből. A probléma az, hogy itt nincs semmilyen napsütés, fekete éjszaka van. Talán az egyik legfeketébb éjszaka, amit életemben láttam. És Jeruzsálem is nagyon messze van. Nagyon-nagyon messze van Jeruzsálem innen. Nem fizikai értelemben, hanem lelki értelemben. Minden, amit Jeruzsálem jelképez, az nagyon-nagyon messze van innen. Most mi az, amit mondhatnék, ami nem hangzana frusztráltnak, gyűlölködőnek, megosztónak, ellenségesnek, szélsőségesnek, militánsnak, nem tudom mi az, amit mondhatnék, és ugyanakkor őszinte legyen. De jó kérdés. Talán ott van az a régi geg, erről talán ebben érdemes kezdeni, egy régi sztorival. Klasszikus kérdés, hogy mi az, amit a bárányok a legjobban gyűlölnek. Hát ez nem a farkas, a bárányok legjobban a pásztorkutyát gyűlölik. És miért? Azért, mert a pásztorkutya puszta létével emlékezteti őket arra, hogy ott van kint az a farkas, és előbb-utóbb föl fogja őket falni. Az emberek pont ilyenek. Az emberek pont így haragszanak azokra, akik a pásztorkutya szerepét betöltik. Én sokszor ezt a szerepet töltöttem be. Olyan dolgokat mondtam, amik nem voltak bársonyosak a fülnek, amiket nem volt kellemes hallani, nem volt kellemes elgondolkodni rajtuk. Sokkal kellemesebb volt elhinni a bársonyos hazugságokat. Aztán látjuk, hogy hova vezetnek ezek a bársonyos hazugságok. Így kezdődött az ukrán háború, így kezdődött a Nagorno-Karabahi humanitárius válság, a 100 000 menekültel, és így kezdődött ez a tragédia itt Izraelben. Abban, hogy az emberek megpróbáltak normalizálni valamit, ami nem normális, ami soha nem lesz normális. És épp ez a paradoxon ez a tragikuma a létünknek, hogy ahhoz az egyetlen módja annak, hogy egy normális életet éljünk, az az, hogy egy teljesen abnormális létre rendezkedjünk be, egy teljesen abnormális világban. Azok, akik megpróbálnak minket meggyőzni arról, hogy ez milyen szép és milyen csodálatos ez a világ, és milyen szép szabályok szerint működik, azok nem tesznek nekünk szívességet egyáltalán. Ők teszik a legnagyobb kárt, és ők azok, akik ezeket a háborúkat okozták, ők azok, akik ezt a szégyent okozták, ami Izraelben ez a tragédiához vezetett, ők okozták a Nagorno-Karabahi válságot is. Pont ezek az emberek azok, akik megpróbálják szétdumálni a valóságnak a kegyetlenségét, a világnak a kegyetlenségét, azt, hogy van kint egy gonosz. Azok, akik nem hisznek abban, hogy van jó és van rossz. És a rossz tulajdonképpen ez csak olyan probléma, amit megfelelő szociálpolitikai eszközökkel meg lehet oldani. Hiába lehet, hogy van kint egy sátán a pokolban, de hogyha pokolban berendezünk, tudom én, egy kultúrházat, meg elég szociális programot indítunk, akkor a sátánból tulajdonképpen szerzetes lesz. Hát van egy rossz hír. A sátánból soha nem lesz szerzetes, és ezt láttuk most itt a gázai határon az utóbbi napokban, hogy a sátánból nem lesz szerzetes, és azok, akik megpróbálják szerzetesnek látni a sátánt, azok katasztrófát hoznak magukra, és az egész nemzetükre. És én azt hiszem, és ez itt az utolsó gondolat, hogy talán a legfontosabb dolog az, hogy Magyarország tanuljon Izrael hibájából, Izrael megpróbáltatásaiból. Hát én azt hiszem, hogy a kötelessége minden államnak és minden állampolgárnak azt, hogy felkészüljön arra, hogy egy abnormális világban is működni tudjon, egy abnormális világban is meg tudja védeni a gyerekeit, és egy abnormális világban is be tudjon rendezkedni egy normális létre. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm a támogatást, és nagyon köszönöm a támogatásotokat, és nagyon-nagyon hálás vagyok érte, és mindannyian nagyon hálásak vagyunk a támogatásotokért. De ezeket a dolgokat szerettem volna elmondani, és hogyha a fennvaló megtart, akkor remélem, hogy még találkozunk. Viszlát, és remélem, hogy még lesz újra napsütéses Jeruzsálem.